Namaste everyone. Namaste, üdvözlök mindenkit. So welcome to szatszang. Üdvözlök mindenkit szatszangon. For newcomers, for people who are first time on the retreats on szatszang. Azok, akik először vannak itt ilyen elvonuláson, avagy szatszangon. We could call it a space where we can ask questions. Úgy is megfogalmazhatjuk, hogy mit jelent, hogy egy olyan tér, ahol föltehetjük a kérdéseinket. Concerning our identity, our nature. Azzal kapcsolatban mi a valós természetünk, mi az identitásunk. Spiritual search, whatever you are looking for. A spirituális keresésünk, bármi is legyen az. Whatever you long for. Mi az, amire vágyakozol. And we are bringing it into the light. És egész egyszerűen behelyezzük a fénybe. Of our seeing. A látásunk fényébe. So this is your time. Ez a mi időnk. I'm here. Azért vagyok én is itt. To maybe clarify if it's possible. Hogy esetleg tisztázhassunk dolgokat, ha lehetséges. Some pointings were happening yesterday already. Pár útmutató elhangzott tegnap este is. Lehet, hogy beindított folyamatokat. Van, amivel esetleg egyetértesz, valamivel ellenkezel. So, this is your turn. Tehát itt van az alkalom. We have just 2 more days, so csak 2 napunk van, úgyhogy don't wait till the last day. Ne várakozzál az utolsó napra, egész nyugodtan. Ha van valami benned, akkor hozd elő. Because obviously if you came here, mert nyilvánvalóan, hogyha idejöttél valamilyen céllal, you are not satisfied. Valamivel nem vagy megelégedve. You had so far. Nem vagy megelégedve azokkal a válaszokkal, amiket kaptál. Or you just want to rest here. Vagy esetleg csak meg akarsz pihenni a természetes állapotodban, természetedben. Nyilvánvalóan egyenes módon tekintsél. And you're welcome to share. És bármi is, amit látsz, vagy meg szeretnél osztani, egész bátran hozd elő, és hozd meg velünk. Yes, come. Igen, gyere nyugodtan. So, also for newcomers, if somebody is asking question, tehát még egyszer, esetleg akik még nem voltak szatszangokon, azok számára, try to listen to it from the broader perspective. Ha valaki föltesz egy kérdést, és próbál meg úgy hallgatni, hogy egy szélesebb nézőpontból. Lehet, hogy a te kérdésed, a te válaszod is benne van, vagy a jövőbeli kérdéseid és a jövőbeli válaszaid. Tehát csak legyél nyitott, és próbáld meg fölhasználni magad számára is a kérdezőnek a elhangzott kérdéseit. I feel like the lady yesterday at the corner. Úgy érzem, aki nyugodtan mondhatod, aki a sarokban ült és feltette egy kérdést tegnap. That I know everything about spirituality and mindent how to be ismerek a present. spiritualitásról, hogyan legyek jelen. But time to time I fell out of this presence kiestem and be ebből a driven. jelenlétből. We can't fall out from the presence. Az igazság, nem tudunk kiesni a jelenlétből. My mind, because I am driven. The mind overcomes maybe, but it's not possible to fall from the presence. De valójában az igazság, hogy nem tudsz kiesni a jelenlétből. Egész egyszerűen nem lehetséges. It's simply not possible. Egész egyszerűen fogadd el, hogy nem lehetséges. But I am not conscious. De nem vagyok tudatos But there is erre. no I. De nincs én. But there is no I. So De nincs én. How come? Akkor hogyan lenne lehetséges? So your mind wants to jump in between. Az elmét közé akar állni. And it wants to have consciousness.
És meg akarja ragadni a tudatosságot. De a tudatosság már megelőzte, és már itt van. But I have to bear the consequences still because de a következményeket nekem kell elviselnem. Be ill, my body. A testemet nekem kell meggyógyítanom, a stresszel nekem kell foglalkozni. Stressz megjelenhet, stressz történik. But there is no body stress inside. De nincsen, aki stresszelne belül. And afraid. Félelem, yes, there is fear, but there is nobody afraid in there. Félelem van, de nincsen senki oda bent, aki félne. Fear happens. A félelem történik. Okay, and how can I deal with it? Yes. Hogyan vagyok képes akkor mindezzel megbirkózni? Igen. Notice that on top of the fear, hogy a félelem or anxiety or anything mellett, vagy nyugtalanság mellett, vagy bármi is legyen az. Habitually, thought comes. Az a megszokásunk, hogy gondolatok jelennek meg. Azt mondjuk, én félek. I lost consciousness. Én elvesztettem a tudatosságom. I forgot presence. Én elfelejtettem jelen lenni. I fell out of presence. Én kiestem a jelenlétből. Just notice this habitual thought coming, vedd észre ezt a kommentelést, ami az agyunkban hozzáfűződik ilyenkor. And it's coming in the presence. És hogy mindez a jelenlétben jelenik meg. So the presence is, and on top of that habitual thought, it's happening. És a jelenlétben a megszokásszerű gondolataink megjelennek. And this habitual thought refers to és a megszokott gondolatmenetek mindig ugyanarra utalnak vissza erre az énre. Hol van ez az én? Of course it can't be found. Természetesen nem vagyok képes megtalálni. Great. Szuper. One second. Álljunk meg egy pillanatra akkor itt. It disturbs me that, or what you say, and I observe that there is nobody. Látom, hogy nincs senki. Anxiety and fear and de mégis illness. Ott van a félelem, a nyugtalanság, szorongás. If I observe it, will be shortened that period that akkor az lerövidíti azt az időt, amíg az identitásban vagyok. The effort will not help here. Nem tudom, úgy érzem, nem segít rajtad az erőfeszítés. Effort to push it away will not help here. Az erőfeszítés itt nem fog működni. Even extend this to be longer. Lehet, hogy inkább kinyújtja azt, amíg ebben az állapotban vagy. Sit for a moment, do nothing. Csak üljél és csinálj semmit. Egész egyszerűen csak legyél. And see what's arising. És nézd meg, hogy mi jelenik meg. Thoughts after thoughts, feelings, gondolatot követ, érzetek, érzések jelennek meg és tűnnek el. De valami előtt ez a dialógus lezajlik. Valamiben lezajlik mindez. To put something more into it? Valamit hozzá akarsz tenni, azt mondod, hogy légy szíves, menj el, tűnj el. De ez nem segít, nem igaz? You know what will help? Tudod, mi fog segíteni valójában? The only solution. Az egyetlen megoldás. So if you have water in the pot, olyan, mint hogyha van egy edény, amiben víz van, és amiben mozgás van. Hogyan lehet lecsillapítani? Akkor hagyd abba, hogy ezt csinálod. Így van, ne kavargass. Just observe for a moment. Csak figyeld meg. Csak figyeld meg egy pillanatra. Lehet, hogy egy ideig még nagyon forog. Lehet, hogy nagyon-nagyon mozog még. But still, just de mégis, observe. Csak figyeld meg. There is something which is aware. There is something which is present ami tudatos, és valami jelen van arra, hogy láthassa azt, ami történik. Because even when I observe, I can't stop this fear. Nem vagyok képes kontrollálni, megállítani a félelmem. A szívem elkezd. We can't stop the sickness. We can't stop dying. Nem tudjuk a halált, nem tudjuk a betegséget, az életet. Semmit sem vagyunk képesek megállítani valójában. Eventually we can't stop these things. Valójában ezeket a dolgokat nem tudjuk megállítani, nem igaz? And of course, it shouldn't be like this. És persze ott van, hogy ennek nem kéne, hogy így legyen. It shouldn't be like this. Nem kéne, hogy így legyen. I don't like it. Nem tetszik. But this is so. De mégis így van. I don't like it. Egyáltalán nem tetszik, de mégis így van. I don't like it. Nem tetszik. But this is so. De így van.
Do you know your next thought? Tudod, mi a következő gondolatod? I want to be happy. Boldog szeretnék lenni, és békességet. Mindannyian békességre vágyunk. Not so lustless and unenthusiastic and passive. Passzív, lelkesedésmentes. Csak vizsgálom az elmémet. Mit tesz velem az elmém? I can't do anything against semmit se tehetek ellene. Tehetetlen vagyok ellene. But you still invest in the belief that you can. De mégis azt a gondolatot, hiedelmet fenntartod, hogy képes vagy tenni valamit. You still invest in belief that you can. Tehát mindig fenntartod azt, hogy képes vagy tenni valamit ellene. In non-existence reality. A nem létező realitás. So I understand the frustration. Tehát megértem a frusztrációnak az okát. De ha mégis azt mondod, hogy nincs senki, aki otthon van, senkit sem vagy képes megtalálni oda bent. Ez az, amit kijelentettél. Nincs senki bent, nem található. De mégis ezt és azt szeretném megcsinálni. Egy pillanatra próbáljunk meg megállni itt, és próbálj meg mélyen meghallani, amit mondok. Look what you're just saying. Nézd meg, amit mondasz. I've seen, you said. I've seen there is nobody there. Nincs senki oda bent. There is nobody there. Senki sincs bent. Who could take the action? There is nobody there. Akkor ki tudna cselekedni, ha nincs ott senki? Várjál. Nobody there. Senki sincs ott. But still I would like this, de mégis this ezt and és that. ezt és ezt szeretném megcsinálni. So is there anybody there or not? De lehetséges ez, hiszen nincs ott senki. Ezt az egyet lásd tisztán, és akkor végeztél. Ha tényleg nincs ott senki, akkor ki csinálná meg? Then who goes to the acupuncture doctor? Akkor ki megy az akupunktúrás doktorhoz? Life is going az élet elvisz oda. Az élet ezt a pillanatot is mozgatja mindentről. Because I take action to heal myself and come out. Hogy meggyógyítsam magamat és kijönbe. Az élet csinálja mindezt. This is just your belief that there is nobody there then. Ez akkor csak a hiedelmet, hogy nincs ott senki. Let's check it right now. Most ellenőrizd le. Close your eyes for a second. Csukjad be a szemedet, ti is követhetitek. Close your eyes for a second and find the I. És próbáld meg megkeresni ezt az ént. The action. Az ént, aki azt állítja, hogy ő a cselekvő. Hol van? What did you find? Where is the I which is I have a question. Hol ez az én? Okay, but answer this first question. Did you find the I which is én kérdésemre válaszol, és aztán mehetünk tovább a te kérdéseidre. Nem találtam meg. Did she found? No, I know that you wants to hear that I say there is nobody Tudom, there. hogy azt szeretnéd hallani, hogy nincs ott senki. If you find somebody, please show it. Nem, csak egész egyszerűen, hogyha találtál valakit, akkor mutasd be neki. But when I make up my mind and decide to do something, who does it? Exactly. This is my question. Exactly, this is my question as well. Hogy valakit, aki a cselekvőként megmutathatja magát. Pont ez a lényeg, a cselekedetek zajlanak, a gondolatok zajlanak, de ki a birtokosa? Ki az, aki eldöntötte? Hol van ez az én? Megtalálható? No, but how can I distinguish, ez a megkülönböztetés? Hogyan tudom distinguish the good ideas of the bad. A jó és a rossz, the good and the bad. What I have to do. Jó és a rossz gondolatokat. This question will not be answered. Erre nem fogsz választ kapni. It will be imagined answer. I cannot give you answer to this question. Nem tudok erre a kérdésre választ adni. Valamit akarsz. First you have to clarify things for yourself. Először le kell tisztáznod magad számára a dolgokat. Other questions I don't have answer for that completely. Erre tényleg nem tudok választ adni. Because if you have interest, mert ha van érdekeltséged, you have no clarity. Ha érdekeltség van, akkor nincs tisztaság.
meddig fenn akarod tartani ezt az érdekeltségi viszonyt, vagy pedig tisztaságot akarsz. Először tisztaság legyen, és utána lehet, hogy jöhetnek a kérdések is. Because I have... There is a saying that you cannot serve two masters at the same time. Nem tudsz egyszerre két mestert szolgálni, mert nem lehetséges. You cannot serve two masters at the same time. If you want to have a master, ha kell neked egy mester, egy úr, the clarity that you have not found anything, hogy meglegyen a tisztánlátás, hogy nem találtál semmit, és mindezzel egy időben kell egy mester, aki a vágyaidat, a preferenciáidat szolgálja. Ezt a kettőt egybeolvasztani, vagy együtt megtartani nem lehetséges. Because I have desires and igen, vannak vágyaim. This is great. A vágyak rendben vannak, mindenkinek vannak vágyai, de lásd, what's underneath? Hogy mi van mögötte. Is it life doing, or is it independent entity inside? Van egy entitás, aki megcselekszik, és tulajdonképpen ez a kérdés, hogy olyan tudom megkülönböztetni ezt a kettőt. Ezért hívlak meg arra, hogy láss és nézz velem. Még egyszer csukd be a szemed, and see if you can find the one who decides. És próbáld meg megkeresni azt, aki a döntéshozó odabent, mint egy élőlény. I can't find because it arises spontaneously. Nem tudom megtalálni, mert spontán módon jelennek meg a dolgok. Szuper, nem tudod megtalálni, de mégis a látás megtörténik. A döntések megtörténnek. Még egy gondolat születik. Még egy érzés. De senki számára. A gondolatok zajlanak, az érzetek működnek. De kinek a számára? Senki. Mistakes, és hibák, mistakes happen. I mean, who says it's mistake? It's a happening. Hibák. Ki mondja azt, hogy hiba? Egy történés. Who are we to judge? Is it ki vagyunk mi ahhoz, hogy megítélhessük, hogy az egy hiba vagy nem? Not a mistake. Ha történik, akkor valójában nem egy hiba. It can't be mistake if it happened already. Ha már megtörtént, akkor nincs benne semmilyen hiba. This is only the mind to judge this is a mistake or it is not. Az elme az, aki megítéli azt, hogy ez most helyes vagy helytelen. But let's go back to this clarity which you just said. It's the most important thing today. Ez a tisztasághoz, amit említettél, ez most a mai napnak a legfontosabb pontja. Hogy nincs ott senki, senkit sem találhatsz meg. És mégis minden történik. Yet decision happens. When a döntések megszületnek. Szomjas vagyok. The body will react. A test reagál, és kiszolgálja magát. When I'm sleepy, I will just fall asleep. Amikor álmos vagyok, el fogok aludni. And also the thoughts will come and decision will be made. És a gondolatok is megszületnek, és a döntések is megszületnek. But if you start to believing, de elkezded azt hinni, that there is entity inside, hogy van bent egy élőlény, egy entitás, which can do something about things, ami képes dolgokat guilt, megcselekedni. Shame, blame, akkor guilt, hibáztatást, worry, aggódást, várakozást, mindenféle dolgot magadra veszel ezzel. But if you found that there is nothing there to be blamed, de látod azt, hogy senkit se kell hibáztatni, senkinek se kell szégyenkeznie, bűnösnek éreznie magát. It's nonsense then. Akkor az egész badarság. This is the precisely ez a legpontosabb place to investigate every time you forget. Legfontosabb hely, amit meg kell, hogy vizsgálnunk újból és újból. Do we have a cycle because I, as a child and van egy körforgás, például a gyermekként. Is there a cycle? It's a habit. Szokások, megszokások. Yes, and it takes time to come out of this habit. És időre van szükség, hogy kijöjjünk a megszokásokból. Yes and no. Igen és nem a válasz. We don't know. Nem tudhatjuk. We don't know. Maybe it's
You want to believe it a bit still this way. Egy picit még így szeretnéd hinni. Or I have to practice and be among Vagy gyakorolnom kell. Nincs semmi, amit gyakorolni kellene. Just the clarity of what you are just a tisztasága annak, amiről megnyilatkoztál. And every time you forget clarity, és amikor elfelejted, akkor ezt az egyet tisztáz. Remind myself. Akkor emlékeztetnem kell magam. Yes. Lehet, hogy azért vagyok itt, hogy emlékeztessem magam. Pontosan. Pontosan erről van szó. To remind. Hogy emlékezz. Emlékeztesd önmagadra. Don't put unnecessary guilt, blame, shame, nem worry kell, hogy and all of közbe that. helyezzél mindenféle önbíráskodást, szégyent önmagaddal szemben, bármit is. To non-existent somebody. Mert valójában nem létezik az az én. Yes. De a testem reagál ezekre az érzésekre. Mindannyiunk teste reagál az érzésekre. Ez így van. Disturbs me. És megzavar engem. You can say it's not so pleasant, but, mondhatod, hogy nem kellemes. Disturbs whom? De kit zavar meg? Who is disturbed? Ki az, aki megzavar? Kit megzavarnak ezek az események? My mind. Azt hiszem, csak az elmémet. Az elme is csak egy történés. Csak egy történés az elme is. And I am not peaceful then. But who is peaceful or not peaceful? She starts to swear and really comes out of comfort or peace. Who is peaceful or not peaceful? There. Ki az, aki békés, és aki nem békés? Ki az, aki káromkodik, vagy nem káromkodik? One body might be more reactive at the moment. Az egyik test lehet, hogy jobban reagál, a másik test lehet, hogy békésebb. When I can call down my mind, amikor le tudom I will become peaceful. Az elmémet, akkor békéssé válok. Probably not. Lehet, hogy az elme békés, lehet, hogy will not be permanently peaceful because life here on the earth is not permanent peace. Mert az Földön, mint láthatjuk, az élet nem arról szól, hogy mindig béke van. But see if the clarity of nobody being there brings some peace or not. Tisztánlátás, hogy tudjuk, hogy nincs senki oda bent, ez hoz-e számodra békészséget. Because the I wants to get something here. You guys want to get something here, and I have really nothing to give you. És az az igazság, én semmit sem tudok nektek adni. Uncertainty comes, that fear again, that I megint can't a félelem, a nyugtalanság, hogy nem kontrollálom. Ezek jönnek. Igen. Yeah, because we were habituated into this arra szoktattak minket, kind of thinking and beliefs hogy így gondolkozzunk, így higgyünk az életünkben. Tehát természetes, hogy ez újból és újból viszont így treníroztak minket erre, ez az oktatás. Almost all the world is I-oriented, me-oriented. Mondhatjuk úgy, hogy az egész világban ez az én az uralkodó, mindenki ebből indul ki. Fancy word, enlightenment is also me-oriented. Egy ilyen megfoghatatlan, csodás fogalom, hogy ahol az én megvilágosodik. Ez az én ott van, hogy megvilágosodjon. Orientation, very egoistic orientation. I nagyon egoista. Én meg akarok világosodni. Very much. Nagyon egocentrikus. Very much I want this. De ezt nagyon akarom. Én tényleg nagyon meg akarok világosodni. Then I will be happy. És akkor én boldog leszek. Very much. Nagyon. Then everything I will have. I will have everything. Mindenem meg lesz végre, minden, amire csak vágytam. I'm looking forward. It's gonna be fun. Nagyon jó lesz majd. Peace and love all the time. For béke me. És szeretet, de csak nekem. For me. Nekem, én. So cool is that. Ez eszméletlenül vagány. So that who is this I that wants to get rid of bad feelings? Én, aki meg akar szabadulni a rossz érzésektől. This is a thought. Ez egy hiba. Believed in, we call it ego, sometimes we call it identity. Hiszünk, identitásnak vagy egónak is nevezhetjük. Independently, it doesn't exist. De amikor megvizsgáljuk,
hogy valóban létezik, akkor felfedezzük, hogy ez csak egy gondolat. So I have only observed and csak meg kell vizsgálnom, accept what it is at the moment, és elfogadjam. even if it's unpleasant. Az elfogadása a pillanatnak, doing, do not accept. hogyha az elfogadás az egy cselekvés, amit te megteszel, akkor ne tedd. Then it's already too busy. Akkor már túlságosan elfoglalt leszel. Just clarity of the moment. Csak a jelen pillanat tisztasága. Clarity of the moment, not doing a thing. Nem kell semmit se tenned, csak lásd tisztán. Don't try to be ne próbálj meg great. Nagynak Because who will be lenni. great? Ki lenne az, aki nagy lenne? This I. Satisfied. Vagy megelégedett. Satisfied. Satisfied what? To be satisfied. You said I don't try to be great or satisfied. Yeah, because then you implement this I again. Mert akkor megint ezt az én behozod a képbe. Then you start subconsciously believe something akkor which is not there alatt megint elkezdesz hinni valamiben, ami valójában nincs ott. Tehát ebbe a mondatba belecsempészed ezt az ént, és ezzel újból megjelenik. The I wants to be on top of everything. Az én mindenek fölött szeretne lenni. On top of every experience. The mind wants to be on top of every experience. Ez az én minden élményünket magának akarja. On top of good. A jó, a rossz. Right, wrong. Helyes, helytelen. Enlightened. Megvilágosodott. Peaceful. Békés. But look in your direct experience. De nézd meg a direkt megtapasztalásodat. Trying to be peaceful. Próbálj meg békés lenni. Gives you really peace. Tényleg békességet fog adni neked? See it for yourself. If trying to be peaceful brings you peace, really. Tehát amikor csinálod azt, hogy békés legyél, valóban békés leszel? Vizsgáld meg. I take action because I'm listening to the spiritual music. Hallgatom a spirituális zenéket. Be happy, then vagy ha I dance. boldog akarok lenni, táncolok. To arrive hogy megérkezhessek ebbe az állapotba. Are you arriving to that state because of the action? Valójában a cselekedet visz el az állapotba? Consequences of these actions. A cselekedeteknek a következménye egy jó érzés, hogy táncoljak, vagy olyan zenét hallgassak. De azt is vizsgáld meg, hogy valójában mi történik. You get tired, you eventually rest. If you are dancing, you forget akkor to focus on the mind. This is what's happening. Ha táncolsz, akkor a fókusz áthelyeződik az elménkből. There is less I thought. És kevesebb én gondolat van jelen. There is less me thought. Kevesebb van jelen ebből, hogy én. Me and what I have to achieve. Én és hogy mit szeretnék elérni. Mi az, amit meg kell tennem. Moving. Egész egyszerűen csak mozdulsz, mozogsz. That's why you feel better. És ezért érzed jobban magad. Mert kevesebb az én abban a pillanatban. Okay, but when I speak to people, igen, I can't kihagyni. Skip the word I. De amikor beszélgetek, akkor használjuk a nyelvezetben, és nem tudom kiadni azt, hogy én egy beszélgetés során. De nincs is rá szükség, nem igaz? You don't have to. I mean, we are using a language. Program again. Használjuk a nyelvezetet. De ez valahogy beindítja a programot, hogy van ez az én. But you are trying to again, you are complaining. Stop complaining. Just complain and after complain. Te tiltakozol, panaszkodsz, de hogyha abba hagyod, akkor mi van? When you will be complaining and not clear, then you will feel like a complaint. Újba és újba úgy fogod érezni, hogy csak panaszkodsz, hogy nem fogadod el azt, ami van. When we are complaining, what's the energy? Mikor nem fogadjuk el azt, ami van, milyen energiája van. It is still bad. It is Látom, és ítélkezem rajta, hogy ez rossz. Egy kis tisztánlátás, jobb. Look, when you felt easier, when you felt better. Mikor könnyebb lettél ki? Melyik volt az amikor when you könnyebbé válsz? Tell us the I story, amikor az én történetét meséled, distance from that. vagy amikor hátrébb lépsz tőle.
Elkülönített exactly. a távolságból. Go there where it works. Menj oda, ami működik számodra. Where you started feeling rejuvenated. Azt érezted, hogy egész egyszerűen energetizálódsz és feltöltődsz. There are moments like that in this Vannak ilyen pillanatok ebben a beszélgetésben is. Fall in love in that. Ezzel essél szerelembe. And rest. És a többit? Just leave it for a moment. Hagyd csak ott, ahol vannak. It will try to come back, don't worry. Megpróbálnak majd visszajönni, ne foglalkozz velük. Okay, thank you. Thank you. Rendben, köszönöm szépen. Én is köszönöm. I called szatszang once Book of Complaints. Egyszer szatszangot annak neveztem, hogy a panaszkodások könyve. Books of Complaints. Panaszkönyv. Be lehet írni. But complaints are also fine. It's not there is something wrong with that. De a panaszkodás is a nem elfogadással sincs semmi gond. Semmi sem helytelen vele. I'm trying to show you that you don't have to. Azt szeretném megmutatni, hogy nincs szükséged rá. And there is much greater power within. És sokkal hatalmasabb erők vannak odabent. Much greater. Sokkal hatalmasabbak ennél. But. Kezdeném egy de szócskával. But it's just the language. De csak a nyelv. Just because of the language, using the language. Csak hogy használjuk a nyelvezetben. So where is my responsibility? I mean. Hol van a felelősségem? Akkor. If there is no I. Ha nincs én, még egyszer. If there is no I, ha nem találjuk what's ezt with az the responsibility? Akkor mi a helyzet a felelősséggel? Let's go to this my. It seems it will lead chaos. Úgy tűnik, hogy chaos. Lead to chaos. Chaos of the life. Hogy káoszhoz vezet mindez. Kontroll nélkül. What will happen at all. Okay. És fogalmunk sincs, hogy mi fog történni, nincs kontroll. Oké, álljunk meg. Do you think you are that great that you control all the universe? Azt hiszed, hogy olyan hatalmas vagy, hogy az egész univerzumot kontroll tarthatod? Look, tényleg? This whole universe is working, az and you egész think you can univerzum control működik, it. És mégis azt hiszed, There hogy kontrollálod. is 7 billion controllers on this universe. 7 They billió control kontrollerrel van. Okay, now let's go. És mindenki kontrollálja. Oh no, this way, sorry. This way. Irányítjuk. I control this whole world. Az egész világot irányítom. We were 100% dependent on our parents. Teljesen, amikor megszülettünk, a szüleinkre hagyatkozunk most a Földre. Nincsen függetlenségünk, egyfolytában függőségi viszonyban vagyunk. 100% dependence on this totality. Az egész totalitástól függünk. És mégis azt képzeljük, hogy egy független világban élünk. Ennek az univerzum nélkül meg sem vagyunk képesek mozdítani magunkat. És mégis attól félsz, ha elveszítjük a kontrollt, az irányítás, káosz lesz. És akkor mit fog csinálni? Magamat nem tudom kontrollálni, és akkor mi lesz? Mutasd meg! Hogyha nem, mi fog történni? Egy katasztrófa? Mindenkit ki fogsz nyírni itt a teremben? Nem tudom, mi lesz. Nem tudom. Akkor mutasd meg. Nézd meg, nyugodtan. Akkor most próbáld ki. Megadom a szabadságot, hogy megtedd. Tessék. Bármit. There is freedom. Ott a szabadságot hozzá. I'm afraid. Or not. Félek. What's happening? Mi történik? Can you give yourself... Okay, 5 minutes may be too much. Lehet, hogy az 5 perc túl sok. 1 perc legyen, jó? You are free for 1 minute. 1 percre azt csinálsz, amit akarsz. 1 minute Add freedom. meg magadnak ezt az engedélyt, bármit. I feel this. Úgy érzem. There is something here which is, I don't know, it's a feeling that I cannot do it, I don't know. Érzés, hogy nem tudom megtenni.
Because this is just made up in your head only. Ezt csak te találtad ki a fejedben, nem igaz? It's only made up in our heads. Egész egyszerűen ez csak a fejünkben létezik, nem igaz? Really, do you control your breathing right now? Kontrollálod a légzésed ebben a pillanatban? No. Nem. Do you control your heart beating right now? A szívverésedet te irányítod? Do you control your thoughts coming? Te kontrollálod, hogy milyen gondolat jöhet, vagy nem? I don't know if I control or not. Nem tudom, hogy kontrollálom vagy sem. Let's go to the I which can control or not. Let's find it. Keressük meg ezt az ént, aki képes irányítani, vagy nem irányítani. Mert ez a kérdés arról szól, hogy van-e egy entitás, aki irányít mindent, aki a főnök odabent. And if it misbehave, és ha nem jól viselkedik, akkor káosz lesz. So you better behave. Tehát muszáj jól viselkednünk és jó döntéseket hozni, mert különben káosz lesz. But okay, let's go there and show me this girl. De akkor menjünk most be az irányító központba, és találjuk meg azt, aki ott bent irányít mindent. What's behind your thought? Mik vannak a gondolatok? That is the problem. No, you are just talking. Erőm hozzá. You're just talking. Nem, ez csak beszéd. Stop talking and just investigate. Guys, it's not about agreement or not. Just investigate what's happening here right now. Megegyeznünk valami, vagy nem megegyezni. Egész egyszerűen vizsgáld meg. Lássad te magadnak. We are not making the clarity with our mind. Nem az elménkkel kell a tisztaságot létrehozni. Mind is just a surface. It's really just a surface talking. Az csak a felszínen működik. Egész egyszerűen a felszínnek a It's just a surface talking. Waking up, it's not on that level. Felébredés nem ezen a szinten van. Egyáltalán nem ezen a felszínes szinten. To whom all these thoughts you are saying refer? Kinek a számára jelennek meg ezek a gondolatok? Towards whom you all the time refer? Ki az, akire mindig utalsz úgy, mint létező én entitás? Nobody is there. Senki sincs ott. Are you sure? Biztos? Not every moment, so just... Még egyszer? Not every moment. Not every moment. I'm interested in this moment. Nem minden pillanatban, de most koncentráljunk erre a pillanatra. Engem az érdekel, ebben a pillanatban mi van. Do you find somebody there? Most van ott valaki? I don't know. It seems that my mind said that. Nem tudom. I don't know. Olyan, mint az elmém azt mondaná. I'm not. This is not my question. Nem erre vonatkozik a kérdés. Simple. Don't make up any question. Nem kell kitalálnod új kérdéseket és új válaszokat. Somebody there inside? Egész egyszerűen csak azt vizsgáld meg, hogy van-e ott valaki most. No. You don't? Nincs. No. Okay. I cannot find. Nem találok senkit. But it seems I can see this only if I. De úgy tűnik, mintha ezt csak akkor látnám. If I concentrate the moment to see this. Hogyha csak a If I can see only if I can concentrate to if you can what? You can. Concentrálok. If I concentrate to see this. Yes, and I'm asking for concentration. I'm asking for concentration and clarity. Ha oda viszem, csak akkor látom. És pont ezt kérem tőled. Vidd oda a figyelmed, és tisztázd. That's why in the satsang we have to be really present if you want to get this message. Jelen kell legyél, hogyha ezt az üzenetet meghalljad, az itt kell, hogy legyél. Mert ez nem az elme szintjén van. Ez nem beszélgetés, senkihez sem beszélek valójában. Nem hozzátok beszélek. Én az a sokkal mélyebb intelligenciával kapcsolódom, ami legbelül bennetek van. Ez csak a beszélgetés szintje. De ebben a pillanatban, ha semmit sem találsz, senkit sem találsz, then in whose right are you speaking of? Akkor kinek a nevében beszélsz? If you found really nothing ha there. Azt mondod, hogy tényleg nincs senki odabent.
Again, I can see this. I have to see this to see this. Okay, then you see this. Then you see this, and on top of that, you say what? És ezen felül akkor mit mondasz? Azon kívül, hogy látod ezt. Can you repeat it, please? Because mit látsz azon kívül? I cannot be in this all moment. Úgy tűnik, hogy nem tudok minden pillanatban benne lenni. Don't even try. Akkor ne is próbáld meg, hogy ott legyél mindig. Nincs szükség rá. Don't even try to jump there. You are there already. Ne próbálj oda belépni, hiszen már ott vagy. Semmit se kell ott tenned. I just got a clear answer. I found nobody there. Megvan az a tiszta válasz. Senki sincs oda bent. Semmilyen dolgot nem találtam oda bent. But now you want to jump there with your mind. De mégis oda szeretnél ugrani az elméddel. There is nobody there. It's senki too much sincs for ott. Me. It's ez too túl much. Sok nekem. It's made up again. Leave Megint it. kitaláltál valamit, nem igaz? Csak okay. It's easier for me if I don't have to do this. Yes. Ha nem kell megtennem, úgy könnyebb. Így van, ne tedd. But what to do? Nothing. Akkor mit csináljak? Semmit. Nothing. Hát pont ez az, semmit. There is nothing to do here. Semmit se kell itt tenned. There is nothing to do here. Semmit se kell tenned. There is a clarity, there is no one there, and you want to jump with the mind hogy senki sincsen a keeper of no one. És mégis az elmével ott akarsz lenni, hogy megőrizd ezt a senkit. Forget it. Mindent felejts el, nincs szükség többre. There is somebody here which I cannot. What is that? Nem this is awareness or something which you are you aware right now? Tudatában vagy ennek, amit mondasz? Yes. Igen. Sometimes I don't know what is awareness means, which I talán know. Nem is tudom, hogy mit jelent a tudatosság. Ne is próbáld akkor. Nincs szükség rá. Minden csak te találnál ki. It means nothing. Mit akarsz a tudatosságtól? Nem jelent semmit. But it is just seeing. Csak látni. Just seeing. Csak látni. But it's like yes, I'm not. That I don't exist. I mean, it's too much. Nem it's too much. Nem, ez is túl sok. So no mind at all. It's too much. Minden túl sok. There was 1 second and sometimes you have stop moment. Megvannak a stop pillanataid. Where you don't need to say anything on top of that. Nem kell semmit sem mondjál. Why you want to have a mind confirmation for the intelligence to be? Miért kell visszaigazolnod az elme által ezt a létező intelligenciát? Because it seems if I doesn't, or if I don't, then úgy tűnik, mintha nem tenném. Then the mind will lead me. Then see. Hogy akkor az elme fog engem vezetni. Akkor nézd meg, vizsgáld meg ezt. Do you really need to know something there? Tényleg szükséges, hogy tudjál valamit ott? No. Nem. You don't need to know anything there. Semmit se kell tudnod ott. Just I can leave here? No, for a moment stay there. Nem, maradj itt, ne menj tovább. You just said you don't need to know anything there. Azt mondtad, hogy ott semmire sincs szükség, hogy tudd. Still aliveness exists. Az életteliség ott van. Don't talk. Nem kell beszélni sem. Renounce yourself from this talking because it leads you nowhere. Vond vissza magadat a beszéltől, no point, you will never find this way the answer. Sehova elvezetni, sehol milyen választ nem fog adni. A válasz már ott van. You are the answer already. Te vagy a válasz. It's never been undone. Sose volt úgy, hogy ez nem lett volna meg. There is nothing to achieve. Nincs semmi, amit el kéne, hogy érj. Semmi. There is no special awareness to achieve. Nincsen egy különleges tudatállapot, ahol meg kéne, hogy érkezzünk. Don't try to cover aliveness with the mind talking only. Ne próbáld meg ezt az életteliséget, ezt a létezést beborítani az elme által. There is a simplicity. Van ez az egyszerűség, és az egyszerűséget az elme megpróbálja túl komplikálni. Ennyi történik. There is happiness and we want unhappiness, basically. Van a boldogság, és ahelyett, hogy az lenne, kitaláljuk inkább a boldogtalanságot. Éveken keresztül próbáltad így megtalálni, és sikeres voltál? Nem igazán, mert másnak sem sikerült. You will never get answer on this level. It will never be satisfying. Ezen a szinten nem találunk végső válaszokat. Just rest from this level. Egész egyszerűen pihenj meg erről a szintről. Sometimes satisfying when you
say something and just, for example, forget everything, and that's okay. Yes, that is satisfying. Elfelejtek valamit, de ilyenkor ez a mélyebb intelligencia hallja. And you are not listening so much to the surface. Ilyenkor nem a felszínen hallgatunk, hanem ez egy sokkal mélyebb szint, ahol meghalljuk. The I wants to have everything. Az én I want to know it. Mindent birtokolni akar, én tudni akarom. There is nothing to know. Nincs semmi sem, amit tudhatnánk. There is nothing to know. Nincs semmi sem, amit tudni lehetne. This is that simple that this is crazy. Ez annyira egyszerű, hogy az már szinte őrületes. Annyira, de annyira egyszerű. It is simpler than simple. Az egyszerűnél is egyszerűbb. Eventually, the mind will get totally frustrated. Végső soron maybe you are close to it. Eszméletlenül belelovalja magát, és frusztrációba kezd ezzel kapcsolatban. Because you know what? Tudod miért? This way you will never get it. Never, ever, Mert never. így soha, de soha sem fogod megérteni, vagy elérni. Soha. There is no point to it. Ezzel nincs értelme. Ezt megértem. Then go to the understanding and forget everything. Akkor menj a megértéshez, és felejts el mindent. Just a memory. Olyan, mint csak egy emlék. Just give me a slip of water, complaints and complaints. Újból it's not satisfying, yes? Ez nem kielégítő panaszkodni. So I have to know it. I know that it is. No, when you know it, you don't know it. Ha ismered, akkor nem ismered. But the know is that I don't know anything. De azt tudom, hogy nem tudok semmit. Okay. No, the real knowing really says nothing. Az igazi tudás, az semmit se tesz. The real knowing says nothing and there is nothing to know. És semmit sem mond, és nincs semmi se, amit megérthetne, vagy tudhatna. There is no knowledge to be achieved. Nincsen tudás, amit el kellene érnünk. There is no destiny to be achieved. Nincsen egy sors, amit be kellene teljesíteni. You are trying to make something out of it. Mindig megpróbál valamit létrehozni belőle, pedig nem lehetséges. Let's leave it for a while, okay? Egy pillanatra most tegyük ezt félre, és majd innen folytatjuk, ha van kedved. Köszönöm. Okay, but how are you guys? Először egy kis... Are you getting the message a bit, or it's like, oh my God, what she's saying? I completely don't understand. Megvan az üzenet, az útmutatás, vagy teljesen elveszetten, és túl sok, mit mond ez? You do understand a bit. Great. Valami bejön az üzenetből? Because this is very simple. Mert nagyon egyszerűnek kell lennie. Szuper. Jó, akkor van értelme. Frustration is also welcome. Természetesen adjunk teret a frusztrációjunknak is, hogy megnyilatkozzanak. Nálam 14 éve körülbelül megnyílt egy ilyen csatorna. For me about 14 years ago a channel opened up. És azóta napi 4-5 órában emberekkel foglalkozom. Time, about 4-5 hours a day I'm dealing with people. Valójában a személyes problémáikkal. To put it this way, I deal with their personal problems. Az igaz, hogy azok a kérdések It's true that the questions a leghétköznapibb dolgoktól egészen a legspirituálisabbak. Are coming from the most common objects or things to the most deepest spiritual questions. De mégis ugye azzal foglalkozom, amivel nem kéne. But mostly I deal with the things that I shouldn't deal with. Hogy van-e itt konfliktus? Is there any conflict in me doing this? And it's your job, yes? Igen. Ez az állásod, ugye? I don't think there is anything wrong with Nem that. hiszem, hogy baj lenne vele. It's growing already, no? Növekszik, nem? But
What you want? I don't understand actually your question. I Nem biztos, for sure there is nothing wrong with this. Teljesen megfogtam a kérdéseket. Exactly biztos, hogy nincs probléma vele, vagy gond vele. Próbáld meg még precízebben megfogalmazni a kérdésedet, hát ha jobban megértem. Azt hiszem, hogy bennem van egy olyan konfliktus. I think inside, within me, there is a conflict. Hogy az én, az elme problémáira this I, the problem of the I. Fókuszálunk olyankor. And I'm focusing, putting my attention to this problems of the I. Mm-hmm. And you don't want that anymore? És ezt nem szeretnéd már a továbbiakban? Nem tudom, hogy van ebben konfliktus. I don't know if there is a conflict in this. Mert azt vettem észre, because I noticed, hogy bármilyen témán keresztül, whatever subject leads to, valójában mindig megmutatják az éntelent is. Shown the empty, the without the I is shown throughout any subject that is coming up through these conversations. So through this conversation you are seeing this emptiness, or you can't see the emptiness? Amikor ezek a beszélgetéseid vannak, akkor megtapasztalod, látod ezt az ürességet? Onnan van az egész. Yes, the whole thing is the source of all things is this. That's where it comes from, the emptiness. Okay, so where is the problem? Tehát én valójában éntelenségben vagyok olyankor. Akkor hol van a probléma? When this is going on, I'm very much in the selfless state, or without the state, just selfless. So this is okay for you or not? És ez rendben van? Igen. Yes. But? Yeah, ezért ülök itt, hogy akkor nincs konfliktus. That's why I'm sitting here to clarify this, that there is there a conflict or there is no conflict. I mean, I see nothing wrong in there. I see nothing wrong in there. Semmi hibásat vagy rosszat nem látok ebben, vagy helytelent. But what's most important here? Can he talking to the conversation? Azt szeretném megkérdezni, bocsánat, if it's possible, yeah. Mehet. Ellenségben van, de egy másik embernek az elmélúziójával foglalkozik. Okay. So to put the question in a, he knows very much her. So nagyon ismeri őt, és ezért jobban megpróbálta megfogalmazni, hogy... Okay, in English. No, it's just, yes. So he said that she's very much in this selfless state, but during she's in this selfless state, the other side of the conversation is very much in this I perspective. Okay. And she's from the selfless state dealing with the problems or the questions arising. This is the best way to deal with, to be honest. Ez a legjobb módja annak, hogy foglalkozhassál ezzel. This is the best way to deal with clients, with people. Ez a klienseid, az emberek számára pont ebből a személytelen állapotból, vagy személytelenségből a legjobb, hogy megnyilvánuljál ezekben a helyzetekben. From my short experience on this planet, on this life. Az én rövid tapasztalásom ebben az életben az volt, hogy a legjobb, ha the best way to deal with anything. Legjobb, ha bármit így közelítünk meg az életben ezzel a személytelenséggel. When you are in selfless state, meaning a személytelen állapotban, ami alatt azt értjük, you are not referring everything towards yourself or through your eye lens. Nem mindent ezen az énnek a szemüvegén keresztül látunk, és nem mindent ezen az énen keresztül közelítünk meg. For instance, flying somewhere például, during the sessions and you are ha repülsz valahova far away, then maybe not. Messzire, akkor. But if you are just present there, it's the best possible way. Akkor ez a legjobb lehetséges módja annak, hogy megnyilvánulj. But I'm looking for some juice in there. De hát, ha van még itt valami, megvizsgáljuk esetleg?
Do you think there is something not right, or? Azt gondolod, hogy valami helytelen esetleg, vagy van még bármi? During the sessions. Ezekkel a Or I'm trying to understand why are you asking this question. You have a doubt? Lehet, hogy azt akarom megérteni, hogy miért teszed fel egyáltalán ezt a kérdést. Nekem nincsen válaszom senkire sem. Any of the question. Egyetlen kérdéssel sem vagyok képes választ adni. Tényleg nincsenek válaszaim. I can only force you arra tudlak csak to look if you are confident, rá erőltetni, vagy hogy nézd meg, hogy van-e, or you think there is something good or bad in there. Hogy meglásd azt, hogy van egy jó vagy rossz benne, vagy hiszel ebben, és hogy befektetésként kezeled-e, vagy fenntartasz-e egy hiedelmet, amit az elmekre állt. But maybe it's not, I don't know. De lehet, hogy nem így van. Ezt csak egész egyszerűen csak megvizsgáljuk együtt, hogy te magad lásd ezt tisztán. I see only perfection here, even Én csak tökéletességet látok. Just a még a küzdelmeinkben is ezt a tökéletességet látom, ami ilyen módon nyilvánul meg. And obviously, és nyilvánvalóan it's all perfect there. Minden tökéletes így, ahogy van. In your expression and all a your te kifejeződési formáidban, vagy pedig a klienseidnek a megnyilvánulásaiban nem látok semmi, ami helytelen lenne, vagy nem megfelelő. Jó. Okay. Egy gondolat volt, igen. Yes, I think I have to admit it was only a thought. Pusztán. Only a thought, yeah. Köszönöm. All it was. Okay. Thank you, thank you. It's not gonna be easy. Nem biztos, hogy könnyű lesz. It's not gonna be easy. You will not get anything here. Nem biztos, hogy könnyű lesz. Itt nem kaphatsz semmit ugyanis. You will not get anything from this understanding. Ebből a megértésből semmit se nyerhetsz. Az elme semmit se tud hazavinni belőle. The purpose of this talk is for us to wake up from this. Beszélgetésnek csak az a célja, hogy fölébredjünk ebből, hogy valamit el akarjunk érni mindezáltal. More to reach the frustration level that it's not possible this way only. Lehet, hogy arra van szükség, hogy a frusztráció oly mértékű legyen, hogy egész egyszerűen fölfogjuk, hogy nem lehetséges itt megkapni a választ. Az előbb, amikor arra hívtál föl, hogy forduljunk befelé, és nézzük meg, hogy van-e ott egy entitás. When you told us to look together and see if there is an entity inside. És hiába tudom, hogy nincs, mert hogy... Although I know there is no one there. Mert hogy olvastam és átéreztem, és tudom ennek az igazságát. I know the truth in this sentence, that no one is there. És meg is tapasztaltam az ebből fakadó könnyűséget is. I also experienced the lightness of it. Yes. Mégis az elmém egyből azt mondta, hogy itt vagyok. Mind said, I'm here. És ez olyan erőteljes. And it's very strong. És rájöttem, hogy hiába tudom, hogy nincs ott senki, mégis hiszem azt, no one is there, still I have a belief that I am this. That I discovered that is not there, but still I have the belief someone is there. Let's see. Akkor nézzük meg együtt. I completely understand teljes mértékben megértem azt, amit felhoztál. Highly possible many of és szerintem ezzel tudunk azonosulni itt a teremben sokan.
In a way we understand it, we read it in spiritual books. Olvastuk a spirituális könyvekben. We maybe watch szatszang, we know lehet, the hogy szatszangokat néztük, ismerjük a koncepcióját a szatszangoknak. For the mind it also sounds understandable. Az elme számára is logikus és megérthető. We might have some experience of lightness, of easiness. Lehet, hogy megtapasztaltuk a kikönnyedést, a könnyedséget, megkönnyebbülést. As you said, still de ahogy something mondtad, is like this. valami okay. még mindig így van. Fight it. Harcolni fog vele. Nem azt mondja, hogy bocsánat, hogy meg fogom találni. Csak akkor is erőfeszítést teszek, hogy megtaláljam. It's perfectly okay. De ez is teljesen rendben van, fogadjuk el. It's like when you see the ice on Antarctic Sea ice. When you see ice mountain. Hogyha látod a jéghegyeket az Antarktiszon. There is ice mountain. Látod ezeket a jeges csúcsokat, és ott van a víznek a szintje. So on this ice mountain, you are sitting like this. I'm gonna fight it. És ezen a jéghegy csúcsán ülünk, hogy But when you see this ice mountain under the water, de amikor látod, hogy mi van a víz alatt, it might be still quite stiff. És még mindig ott is még mindig but eventually merev. Down there, de odalent, a víz mélyén, egészen odalent. It's just the water. Ott már csak a víz van, nem igaz? It's just a water. Ott már csak víz van. And even this stiffness és még ez a merevség is. Is made of water. Ez a merevség is vízből eredeztethető. There is a water. Minden állapot mögött ott van ez a látság, ez a víz. This state is perfectly fine. Ez az állapot teljesen rendben van. Okay. Minden there is nothing wrong in there. Rendben van vele. It's perfect. Tökéletes. It's on the surface. Ez a felszín. It manifests like this for a moment. Így manifestálódik, jelenik meg. Tökéletes nothing és rendben wrong. van. Really, nothing tényleg wrong. Semmi sincs, ami ne lenne helyén vele. But it all happens because there is a water. We are made of water. De minden water, történik a víz miatt, mert mindannyian víz vagyunk. We are made of the self. We are made of awareness. There is awareness. A tudatosságból és az önvalóból építünk föl, csak ez egy, ami fölépít mindent. Awareness is underneath everything. A tudatosság ott van mindenben, minden mögött. What is aware of the stiff state, for instance? Now? Mi van tudatában ennek a merevségnek? Can we get rid of awareness, please? Képesek vagyunk megszabadulni a tudatosságtól? Is it possible? Képesek vagyunk rá egyáltalán? Let's try to get rid of awareness. Most próbáljuk meg, hogy megszabadulunk tőle. Egy pillanatra, akkor szabaduljunk meg a tudatosságtól. Out. Menj ki. Presence out. Tudatosság, there is távozz. Now just me. Please go out, it's just me now. Hagyj el, most csak én leszek itt, tudatosság, te menj el. Is present out. Akkor a tudatosság elment, a jelenlét eltűnt? Elhagyott minket? Tell me, there was a second when present was out? Mondd meg őszintén, volt egy olyan pillanat, amikor elhagyott minket? Nem tud. It can't. It can't. It can't. Nem képes rá, nem lehetséges. Is presence really angry? Jelenlét tud some of the materials are hogy az anyag stiff, contracted, bizonyos részei összehúzódottak, boldogok vagy merevek. Ezzel kapcsolatban haragot érez? Azt mondja, hogy nem kéne, hogy így legyen. Azon gondolkozik, hogy nem kéne, hogy így legyen, neked most táncolnod, és felszabadultnak kéne lenned. Itt repkedni a teremben. Mindenki repkedjen. Everybody should just fly. Mindenki repkedjen. Nice. Ez így jó. Does the presence wants to get rid of somebody from this room? Jelenlét meg akar szabadulni bárkitől is ebben a teremben? And say, you are too young, you are azt mondja, too hogy te túl fiatal vagy, te túl öreg? Or not? Vagy nem teszi ilyet? No, there is something in here which has... Van valami, ami itt van,
no opinion, or aminek nincsen véleménye vagy ítélkezése, inkább azt mondom, mindent elfogad úgy, ahogy van, és mindent magába ölel. És tudod, mi a legcsodálatosabb? That you have the same quality right now. Hogy ugyanezek a minőségek te benned is ott vannak. Because we are made of the same material. Mert mi ugyanabból épültünk föl, ugyanez a jelenlét vagyunk. So, at the beginning, just the tip of the mountain, tehát akkor az ice mountain is seen. Itt van, és mit látunk? Ezt a merevségét a jéghegynek. De amikor megvizsgáljuk, amit először látunk, ez a merevség. Először ezt látjuk, az ellenállást. But then you bring yourself into being aware. És akkor tovább mélyülünk abba, hogy tudatosan jelen vagyunk. And you notice that this is seen. És azt is megtapasztalod, hogy mindezt érzékeled, látod. Is it like this permanently? Mindig így van? No, it is not. Nem mindig így van. It was completely different 2 hours ago. Lehet, hogy 2 órával ezelőtt teljesen más volt. 10 évvel ezelőtt, de lehet, hogy 1 perc ezelőtt is más volt. So it's just really relative. Tehát minden csak relatív. It's not everything in the experience right now. And it's passing. És minden csak tova tűnik. És minden csak egy megtapasztalás. És mindez a tudatban, ebben a jelenlétben, ebben az életteliségben van. As when I was speaking with Ibolya a moment ago. Akkor Ibolyával beszélgettem pár perccel ezelőtt. If we look only on this, ha csak a hegy csúcsát szemléljük, doubts or kétségek, or feeling it's not good enough, azt az érzetet, hogy nem elég jó, or I shouldn't be stiff, ilyennek kéne lennem, nem kéne merevnek lennem, if we look only on hatalmasnak this, we will kéne lennem. Like hogyha csak erre koncentrálunk, akkor erre szűkítjük azt, amit érzékelünk. De ha kicsit hátrébb lépünk, we say, okay, don't look only on the surface. És azt mondjuk, hogy ne csak a felszínt szemléljük, ne csak azt figyeljük. And we just sit. És csak ülünk. And it doesn't demand from us get rid of the és nincs szükség, hogy megszabaduljunk a hegy csúcsától, a jéghegy csúcsától. It's perfect. Rendben van az is, tökéletes úgy, ahogy van. But there's already some relief. De már ebben van egy kis megkönnyebbedés. Megtalálod? Igen. This is the way. Ez az út. There is a saying of Christ, you will Krisztus recognize mondta egyszer, it by its fruits. Hogy úgy fogod megismerni az maga igaza által. So, what is the fruit of looking only there? Mi a gyümölcse annak, ha csak ezt nézzük? Ezt ismerjük már, nem? You know this fruit. How Ismered it tastes. ennek a gyümölcsét, milyen íze van? You know it? Ismered, nem? Yes, we know it. Ismerjük mind. You know already how it tastes when you are not looking there so much. It's already much lighter. És milyen íze van annak, amikor nem csak a tetejét nézzük. Sokkal könnyebb. Még azt is megkockáztatom, hogy azt mondjam. A bit happier. Egy picit boldogabb. A bit more peaceful. Egy picit békésebb. More rest. Picit nyugodtabb. And by fruits, és a gyümölcs Christ által. Means this. Look where you feel lighter. I was translating wrong. Tehát mindent a gyümölcs által ismersz meg, azt mondta Krisztus. És a gyümölcs által fogod megismerni. In your presence you will recognize what causes stiffness and what gives a little bit more air. Mi okoz merevséget, és mi okoz megkönnyebbedést számodra. Yeah, it's good like this. Köszönöm. Jó így most? Igen. Yeah? Igen. Yes. Okay. Thank you. We will have just a moment of break because are you guys alive? Éltek még? Are you guys alive? Is it okay? Minden oké? Mindenki rendben van? Oké.
Yesterday I probably said 5 or 6 times. 5-6-szor említettem ugyanazt a mondatot, nem tudtam szabadulni ettől a mondattól. És újból megismétem. You know which sentence? Tudjátok, melyik mondatról van szó? No? Okay. Then I will gonna repeat it again. Akkor elismétlem. If this thing ha ez a dolog is not here and now, nincs itt és most, it won't be it. It will never be it. Akkor sosem lehet az, sosem fog azzá válni. If this thing which you are looking for az, is not here amit keresel, and now, nincs right now, itt ebben a pillanatban, nincs jelen, it will never gonna be it. Akkor sosem lesz az. One more time I repeat. Még egyszer megismétlem. If this thing ha ez az a dolog is not here already now, mi nincs jelen már most itt eleve, it will never gonna be it. Akkor sosem lesz az. All this search is just escaping, running away. Az egész keresés valójában csak egy menekülés, egy elodázása mindennek. Running away, running away, running elfutni, elfutni, elfutni. Running away, running away, running away. Elfutni, elfutni és elfutni. From the simplicity. Az egyszerűség elől. Running away, running away, running away. Elfutni, elfutni, elfutni. Where you wanna go? Hová is mehetnél? You think you will find something there? Azt hiszed, hogy ott majd találsz valamit? If it will come, ha majd jönni fog, it will go. Mint ahogy jött, úgy el is fog menni. There is no point waiting. Ezen nincs értelme annak, hogy várakozzál, vagy elodázzál. At least for that. Of course you will have different experiences. Persze, különböző megtapasztalásaid lesznek, de ehhez nincs szükség, but hogy for várj. your nature you don't have to travel. Ahhoz, hogy a saját természetedet megismerd, ahhoz nincs szükséged egy utazásra. There is no movement to be done. Nincsen szükség arra, hogy bármit is megtegyél. You are already there. You have been Már always ott been vagy, there. és mindig is ott voltál. Always. Mindig is. Right now you are there. Ebben a pillanatban is ott vagy, az vagy. Simply looking. Egyszerűen látni ezt. Just a question. Miért nem ismerjük föl magunkat tudatként? Mi az akadálya? What is the obstacle not to see ourselves as consciousness or awareness? I don't know actually what's the obstacle. I don't see obstacles. Nem tudom, hogy mi az akadálya. Én nem látok akadályt. To say even. Ezt kijelenteni. To say even. To see ourselves as consciousness. Hogy látni magunkat tudatosságként. Ez is túl sok, nem igaz? Looking simply happens. Maga a látás is teljesen önmagától történik, nem igaz? Being simply happens. Being simply a létezés is is csak történik. A létezés itt van, csak van. We don't have to nem jump. kell, hogy I was here, human being. És hogy itt voltam. Here was a human being, and itt suddenly volt egy élőlény, és egyszer csak I jumped into the consciousness. Belezuhantam a tudatosságba. És most minden vagyok, ami a tudatosság. Nem, még ennyi sem történik. Nem így történik. It's just a movie.
Ez csak egy film, amit kitalálunk. Looking was here, was here, itt volt a látás, was a látás, here, a látás. Looking is always. A látás mindig itt volt. Always. Mindig is jelen We volt. Can't escape it. Nem tudunk elmenekülni sem előle. All directions and I can't escape. Bármilyen irányba is próbálnám, nem tudok elmenekülni Wherever előle. I go, it's there. Bárhova is megyek, With ott me. lesz. I am that what I'm looking for. Én az vagyok, amit I keresek. was always that what Mindig I'm is looking az for. voltam, Always. amit kerestem. Én vagyok a válasz. Always. Mindig is az voltam. We were consciousness always. Mindig is tudatosság voltunk. A tudatosság mindig is létezett. Tulajdonképpen csak a tudatosság van és létezik. There is only consciousness, and consciousness is like this mountain. Csupán csak tudatosság van. Olyan, mint ez a hegy. Olyan, mint hogyha emberek lennénk a hegynek a csúcsa. Mi egy szeparált entitás vagyunk, úgy tűnik a hegy csúcsán. De amikor közelebbről megvizsgáljuk, nem találunk semmit. Üres. Csak vizet látunk. Minden csak víz. So there is no problem to complain about the body, about the mind, ezért about nincsenek anything. Problémák, és nincs semmi, amire panaszkodhatnánk a testtel, vagy az elmével kapcsolatban. Nincs okunk, és nem is panaszkodhatunk semmi miatt. It appears megjelenik, like this. Így jelenik meg. It's fine, it's perfect. Rendben van, tökéletes. Great. Szuper. Only perfection. Csak tökéletesség. Underneath is peace. És alatta mi van? Békesség. There is no contradiction. És nincsen ellentmondás. Nothing is wrong. Never was. Semmi se helytelen, és sosem volt helytelen, vagy rossz. So it's not the mind waking up to the consciousness and nem az elme ébred so rá a tudatosságra, és fedezi föl magát, hogy milyen hatalmas. Oh my God, I'm so big. Úristen, milyen kiterjedt vagyok. This is also seen. Még ezt is látnánk, nem igaz? Just a different movie or different chapter. Csak egy különböző filmnek egy különböző fejezete. But this chapter is more enlightened, no? De ez a fejezet, ez most a megvilágosodás rész. Nem igaz? No, it's the same. Nem, ez ugyanaz valójában. So the mind will be dancing in all possible ways. Az elme különböző táncmozdulatokat tesz. It will play around, it will try to make some fun, and we'll, oh my God, my God. Jól érzi magát. Oh, wow, wow. Oh, wow. It's something just simply looking. Pedig csak egyszerűen csak lát. It's all made up. És látod azt, hogy minden más csak kitaláltál. Some spiritual gymnastics. Look at me right now. Spirituális torna. So there was holy period of my life. Voltak szent pillanataim az életben. And the rest of my life is not even worth looking. És a többi pillanatot az nem is volt, az el is felejteném. Not even worth looking. Még rátekinteni, visszagondolni is felesleges rá. De ezek a szent pillanatok azok, igen. Így van? Or the same.
Vagy ugyanaz? Same. Ugyanaz, Holy, beautiful. Szent, gyönyörű. Divine. Isteni. Minden ugyanaz. Is anything out of divine? Bármi is kívül áll ezen az Istenin. Can it? Van-e bármi, ami ezen kívül létezhet? Gotcha. Megvan? Something always looking. Valami mindig keres. For this gymnastic. Hogy egy kis mozgás legyen. Egy történés. There is something completely independent and free. Van valami, ami teljesen független és szabad attól, amit bármit is cselekedne az elménk, vagy tenne az elménk. There is something right now completely already free from whatever. Ebben a pillanatban is van valami teljesen szabad és független. Our body is feeling like. Attól, hogy a testünk hogyan érez éppen, vagy milyen folyamatok zajlanak right now, benne. Something is completely free from the body, mind and everything. Valami itt van, és teljesen független és szabad attól, ami a test elmében zajlik. Something is already completely free. Valami már teljes mértékben from szabad. Whatever the mind believes. Bármilyen hiedelemtől is, ami az elménkben létezik. And just do not cover it with your mind, because it's really unnecessary. És nem szükséges, hogy az elménkkel and you will only spoil the whole thing. Beborítsuk, és hogy ezáltal elrontsuk. There is nothing to be known about it. Semmit se kell megismernünk ezzel kapcsolatban. There is nothing to be trained about it. Semmit sem kell gyakorolnunk ezzel There kapcsolatban. is nothing to be remembered about it. Semmire se kell emlékeznünk ezzel kapcsolatban. This is priorness. Ez az elsődlegesség. Ez minden mást megelőz. And you can ask yourself a question, does this really need to know anything? És megkérdezheted magadtól azt a Or kérdést. does it really knows anything at all? Tudnia kell ennek bármiről és bármit? Egyáltalán tud bármit is?
Does it really knows anything about any identity? Ismer-e, tud-e bármit is bármilyen entitásról, élőlényről? Does it really knows anything about saints, gods, ismeri heavens, hell and a poklot, a things mennyországot, szentet, isteneket, bármit is képes-e megismerni? Does it really know anything about the master, disciple, tud-e bármit a enlightenment, mesterről, a tanítványról, a megvilágosodásról, mindenről? And feel how it feels. És érezd át, hogy milyen érzés mindez. Is it a struggle or less? Több nehézség, erőfeszítés, vagy pedig kevesebb? Is it really difficult? Tényleg bonyolult? You know, we've been trained. Tudod, minket úgy treníroztak, arra oktattak minket gyermekként. Maybe you remember it or not. Lehet, hogy emlékszel rá, de az is lehet, hogy nem. When we were children, this was normal, that was natural. Amikor gyermek voltál, akkor minden természetes volt. Being in tune with this, it was just Egész egyszerűen összhangban voltunk ezzel, ez volt a normális. But then we heard from adults. De utána a felnőttek azt oktatták nekünk. You need to do this to be happy, you need to do this, ezt kell tenned, hogy boldog legyél, azt kell tenned, erre van szükség, így üljél, ezt tedd. You are this. Te ez vagy. This is good, this is bad. Ez rossz, ez nem jó, ez jó. And this pure openness. És ez a nyitottságunk. Was shocked. Ez a nyitottság lesokkolódott. Shocked. Crazy. Teljesen őrületes. They are big. Sokkot kapott, ők nagyok. They are adults. Ők felnőttek. They know. I know nothing. Akkor ők biztosan jobban tudják, akkor biztos nekik van igazuk, én nem tudok semmit. Mind, I'm wrong, I'm ha azt mondják, hogy én ez a test vagyok, akkor biztos igazuk van. Azt is biztosan jobban tudják, hogy mi az, ami jó, és mi az, ami rossz. Just being relaxed is not okay. Tehát, hogyha csak úgy el vagyok és relaxálok, akkor az nem elég. The simplicity is not enough. Ez az egyszerűség, hogy csak vagyok, ezek szerint ez nem elég. It's not enough. Ez nem elégséges. You will be good if you achieve this, achieve that. Akkor leszel majd jó, hogyha még ezt és ezt eléred. You will be worth it then. Akkor majd értékes leszel. Addig nem. So we were surprised, és and meglepődtünk, all of us. We és mindannyian megvásároltuk ezeket a szavakat. Now we are bigger. Most már mi is felnőttünk, nagyobbak vagyunk. And we have to go back to be children again in this way. És ezen az úton vissza kell mennünk oda, hogy újból gyermekek legyünk. That knowing nothing is fine. Hogy elfogadjuk újból, hogyha nem tudunk semmit, az rendben van. Is enough. Is okay. A teljesen életteliség az elegendő és rendben van. Just being is enough. Elég, ha csak vagyunk, létezünk. We don't even have to know. Még arra sincs szükség, hogy valamit ismerjünk, tudjunk.
So whatever we started believing, bármi is legyen az, amit elhittünk, amit elkezdtünk hinni, we see now as secondary. Azt úgy látjuk, hogy ez már csak másodlagos. It's not even ours. Még csak nem is a miénk. It's somebody else's thoughts. Valaki másnak a gondolatai. Somebody else and somebody else and somebody valakinek, else and somebody else, generation after generation, generációra vándorolt ez a gondolat. That was just a training. Ez csak egy trenírozás. We are untraining ourselves right now. Most megpróbálunk kiszabadulni ebből a trenírozottságból. It's not another achievement. Look, we are the special people here. Újabb here. valami, amit elérhetnénk. We are a special group. Mi vagyunk egy speciális valakik. Mi a megvilágosodást akarjuk elérni. We are the special spiritual groups. We will just get enlightenment. Mi egy olyan különleges csoport vagyunk, akik csak úgy megvilágosodnak. Chosen ones. Mi vagyunk a kiválasztottak. It's not about this at all. Nem erről szól. Because this is a part of conditioning and training again. This is the ez same megint stuff. Kondicionáltság, ez megint ez az oktatásnak az eredménye. Már megint mit használunk a megvilágosodásnál? Valaki másoknak a gondolatait. Valaki másnak a véleménye valamiről. Training, read in books. Úgy olvastam egy könyvben, ezt oktatták nekem. We can leave it. Hagyjuk ezt most, jó? It's not about this at all. Nem erről szól mindez. Just discriminate what was the training and what's our reality. Különböztesd meg azt, hogy mi az, ami az oktatás, trenírozás eredménye, és mi az, ami csak I really have to have something to be? Tényleg szükségem van valamire ahhoz, hogy legyek, hogy Do I really have to know something to be? Ahhoz, hogy létezzem, tudnom kell valamit? Do I really have to have some specific non-dual wisdom to be? Kell valamilyen specifikus, nem duális bölcsesség hozzá? Which chosen one will understand. Csak a kiválasztottak érthetik. Not everybody. Nem mindenkinek van. At least. Legalábbis. It's not at all about that. Not at all about Egyáltalán nem erről szól. It's to wash away all of this. Hogy mindezt unnecessary secondary foszlassuk, hogy engedjük, hogy elsodorja, ami a létezésünket beárnyékolja és befedi. Ami erre az egyszerűségre ránőtt, ami erre az életteliségre rátelepedett. És meg kell vizsgálnunk, hogy amit állítok, hogy ennyi elegendő lenne? Ez tényleg elég? So first we heard it from others. Először másoktól hallottuk. And now it's all happening in our own head. És most a saját fejünkben zajlik. So you have to overcome what's happening in your own head. Tehát felül kell kerekednünk most azon, ami a fejünkben zajlik. Part of the training. Mert ez a trenírozásnak a része. Ez nem a barátod, nem a segítőd. Just see it's secondary. Csak lásd meg, hogy másodlagos. And the beingness is perfectly fine. És a létezés tökéletes, teljesen rendben van minden vele. And there is also a saying in Christianity. És van még egy szólás a kereszténységben. You will not have other gods before me. Nem lesznek más isteneid én előttem. You will not have other gods before me. Nem lesznek más isteneid én előttem. I don't understand this way that there is this one Christian God and it's about him. Én ezt nem úgy értelmezem, hogy van egy mindenek felett álló keresztény Isten, aki minden más Isten fölött áll. Azt jelenti valójában,
Ha vannak más isteneid, az istenek alatt a saját gondolatainkat értem, a saját hiedelmeinket. Bármilyen hiedelem, bármilyen gondolat, bármilyen jellegű is legyen, akkor megszenveded őket. Akkor szeparációt érzékelsz. Azt fogod gondolni, hogy szeparált vagy, azt fogod hinni, hogy valami nincs rendben veled. Don't buy anything which secondary. Ne vegyél meg semmit, ami másodlagosan, utólag jelent meg. Egész egyszerűen különböztesd meg, mi az, ami másodlagosan, és mi az, ami elsődlegesen létezik. Secondary is this dual world a másodlagosság a duális világ, amit értelmezünk az elménk által. Good. Jó. Very good. Nagyon jó. Very good. Remek. Okay. Minden oké? So we will be talking only about that. I'm sorry. Hát csak erről fogunk beszélni. Bocsánat. To bring words into no words. Hogy a szavakat a szavak nélkülibe vigyük. We'll be using words. És szavakat fogunk erre használni. To remind of our nature. Hogy emlékeztessen minket a valódi természetünkre. Okay. Rendben van. Good start, I would say. Jó kis kezdet, nem igaz? Any complaints of the mind, or is for now okay? Van esetleg bármi panasz az elme részéről, amit szeretne megosztani, vagy most pillanatnyilag nincs semmi? It's okay. Rendben van. Good. So, we'll have a break. Thank you. Egy kis szünetet fogunk tartani. For the patience. Köszönöm a türelmeteket. I don't know, something is keeping me here. I don't know what right now. Valami itt tart, de még nem tudom, hogy mi az.